Outdoor kiállítás 2025 márkák hétvégéje. Időpont 2025. február 28. március 1-2. Helyszín Budapest Millenáris. Az elővételes jegyek levásárolhatóak lesznek a kiállítóknál. www.dodorshop.hu. Jön a Kanyarvadászat 2 könyv. Megjelenés 2024. november eleje. Rendeld elő a dodorshop.hu-n. Most dodorshop fej és motoros összetartás matricákat kapsz ajándékba. Sok olyan motoros van, aki nem tudja eldönteni, hogy mi legyen a következő motorja. Vannak különböző beugró képek, csak egyszerűen nincs meg még a kategória sem. Ugye csináltam egy Milyen motort vegyek című videót, ami egy alap a motorválasztáshoz. Tehát mielőtt rám írtok, hogy milyen motort vegyetek, nézzétek meg azt a videót, mert így nagyjából részletesen körül jártam a motorválasztás témáját, mert én soha nem tudom megmondani egyedileg, hogy neked pont mi lenne jó. Gondolj bele, naponta, vagy hetente, vagy évente rám ír mondjuk 500 ember, és én 500 embernek 500 féle motorra mondjam azt, hogy neked az jó, neked az, nem tudok ilyet mondani, de van egy csomó olyan szempont, amit, hogyha Milyen motort vegyek című videót megnézed, akkor nagyjából el tudsz gondolkodni már, hogy neked mi kell. Itt is egy ilyen bizonytalan privát üzenő küldött nekem egy kérdést. Szia Dodor, sok motorválasztós videódat néztem, és szemezek KTM LC4, az egy szupermoto, Suzuki Gladius, az egy V2-es naked, vagy Benelli TRK 502, ami egy ilyen túrenduló jelleg, ami ezek között is érdekes számomra, az a Gladius. De akkor a többi... Van három motor, amit kinéztél, de csak egyik érdekes, akkor igazából tudod, hogy mit akarsz, nem? Tehát ez már egy pozitív előrelépés egyébként. Viszont nem találok ezekről sok mindent, csak látom, hogy nem sokáig gyártották. Tudsz valami kis útmutatást adni nekem? Most csinálom a korlátai jogsit, de nem akarok olyan mocit venni, ami belevisz a rosszba, de azért legyen dög a hangja. A régi SV-nek meg szerintem az, a KTM egyértelműen röfög, a Benelli meg elég észszerűnek tűnik, csak nincs benne tűz. Kellemes húsvéti ünnepeket kívánok, ne? Ez most vagy poén volt, vagy rohadt régi ez üzenet. Nem is ez a lényeg, hanem ha már megvan az, hogy te egy V2 nékidet szeretnél, hát a Gladius igazából egy zsákutcája volt abból a szempontból a Suzuki-nak, hogy gondolták, hogy az SV-t, ami ilyen robosztus, szögletes, sportos volt, azt egy kicsit így elfinomítják. Nem is tetszett az embereknek, mert full csajos kinézetű motor lett, úgy egyébként, hogy menet tulajdonságaiban az SV motor törökölte meg az SV-nek a tulajdonságait, csak hát kinézetre nem volt egy pasis gép, és normális férfi ránézett, és azt mondta, hogy ez neki nem kell. Úgyhogy nagyon hamar le is állt vele a Suzuki, és visszatértek az SV-nek a normális sportos a formájához. Ne hang alapján vegyél meg egy motort, meg azt mondod, hogy a Benelliben nincs elég tűz, nem a motorban lesz a tűz, ember, hanem benned, aki vezeti, és mit tud kihozni abból az adott technikából, az, hogy milyen a hangja, az kipufogó kérdése, de el kell döntened, és ha már eldöntötted, hogy V2-es nékidet akarsz, akkor miről beszélünk még? Akkor vegyél vagy egy normális kinézetű SV-t, vagy vedd meg a Gladiust, ami szintén egy SV, csak női pizsamába, és élvezd. Jó gép. Én azt mondom neked, hogy az még egy haladó motorosnak is élvezetes gép tud lenni, egy jó kis kanyargó szerpentinen, vagy akár egy túrára, ez már mindent tud az a gép, ami neked kell, főleg kezdőként. Csak hát vegyél föl hozzá kis szoknyát, meg melltartót, meg ilyen pucsítós, hiszen ne felejtsd el az Instára pucsítós képeket rakni a Gladiusról, amikor jössz rajta. Rendelj kávét 20 000 forint felett, a megrendelésnél add meg a Dodor kuponkódot, és egy Dodorsó fémdobozos szemes kávét kapsz ajándékba. www.pacificcafe.hu